Kisebb tereprendezés folyt a telkemen, és hoztak néhány földmozgatógépet. Dave, akit a telek körüli munkákra vettem fel, tegnap elakadt a Bobcattel a tópartján. Padlógáz, Paul, padlógáz! Mit csinálsz? A mentésben Steve és Mikey fog segíteni. A Bobcatet mindenképp ki kell húzni, mert nem az enyém, és jönnek érte. De mivel az új emberem Dave a vízben landolt vele, sajnos nem akart beindulni. Kénytelen voltam valahogy elvontatni a markolóval. Hová akasztod be? Nem tudom. Dave a legidegesítőbb ember, akivel valaha dolgom volt. Dave, húzd át rajta! Lassú felfogású, de őt kellett választanom, mert már senki nem akart elvállalni ezt a munkát. Ha becsúszom, akkor kimászom a rohadt tóból és megfojtalak. Jó. Elkezdtem vontatni a Bobcatet, és egy ideig nem volt gond. De a lejtő meredekebb és jegesebb lett, és kipörögtek a kerekek. Hé, hozd egyenesbe a kereket! Menj oda és akaszd le! Rájöttem, hogy a vontatás nem jó ötlet. Dave lecsatolta a Bobcatet. Menj onnan! Hé, Paul, csúsz le ide! Próbáltam neki megmutatni, hol tapadna meg a kerék. De elkezdett lefelé csúszni a lejtőn, és össze-vissza rángatta a kormányt. Hé! Szépen becsúszott a vízbe. Az elején féltettem a testi épségét, mert azt hittem, felborul. De amikor láttam, hogy jól van, csak röhögtem. Kérsz lapátot? Furcsa érzés volt. Tudtam, hogy a vízben fogok kikötni, de nem tudtam, hogy háttal vagy oldallal. Na mivel? Jól megkevertem? Hívjak vontatókocsit? Mert az csak úgy eljut ide, ugye? Kicsit megijedtem, de örültem, hogy nem csúszok tovább. Hogy minden gép a tóban köt ki? Ez nem vicces, Dave. Egyáltalán nem vicces. Holnap majd kitaláljuk, hogyan mentsük ki a gépeket. Tegnap becsúsztam a markolóval a tóba, és nem tudtam, hogyan vontassam ki onnan. Szervusz. Szia! John vagyok, Mike öccse. Te vagy Mike öccse? Igen. A műszakvezetőnk Mike Amarati javasolta, hogy az öccsét hívjam ki, akinek nagy trélere van. A markolót egy buldózerrel fogják kimenteni. Jó kis gépetek van. Igen. A teherautóról még könnyedén lehajtottak vele, de itt vannak a lejtős részek, és a buldózer is elkezdett oldalra csúszni, aminek nem örültem. Húzd fel a támasztó talpakat. Az a baj, hogy a talaj túl jeges, és amikor megpróbált kihúzni, a lánctalp is kipörgött. A markolót felemeltem, felhúztam a kitámasztó talpakat, de ez sem volt elég. John, túrjuk fel a jeget! Fordulj meg! A jég alá akarták ásni, ehhez viszont meg kellett fordulni a buldózerrel, ami egy elég veszélyes manőver lett. Ne csúszkálj! Mindenki azt hitte, hogy ő is a tóban köt ki. A kezelő nagyon profi lehetett, mert ha én ülök a gépben, biztos, hogy a vízben végzem. A jégen nem tudott megkapaszkodni a lánctalp, el kellett távolítani a jeget. Ha meg tud kapaszkodni a lánctalp, akkor simán kihúzza, de még akkor is, ha lent vannak a talpak. Tegyem sebességben? Igen, húzd fel a kanalat! Eltakarítottuk a jeget, és utána már simán kihúzta. Itt jó lesz. Gyerekjáték! Hallottam, hogy a Bobcat elakadt, de nem tudtam, hogy nem indul be, úgyhogy azt is ki kellett vontatni. A mentés tehát sikeres volt, és nem lepődnék meg azon, ha rendszeresen járnánk Paul házához. Itt mindig történik valami érdekes.